az, hogy egy kicsit úszni fogunk. Na de mibe? Ott abba. Jössz te is? Jó van. Szeretettel és tisztelettel köszöntünk mindenkit. Akkor a sivatagi fókák hidegadaptációs közösségnek a Mikulás csobbanásán. Az lenne az első kérdésem, hogy van-e olyan közöttünk, mert látok ismeretlen arcokat, aki még nem csobbant velünk. Jó, köszönöm szépen, akkor a fiatalember jöjjön ide. Jó. Arra kérném, hogy aki nem csobbant még velünk, az amikor bemegyünk, rendeződjön körén, jó? Én leszek ma a merülés irányító, én fogom összefogni a vízben való tevékenységet. Arra kérnék mindenkit, hogy ha azt mondom, hogy kifelé, akkor azt fogadja el és kifelé elég. Bele izanyám! Nem.